a 370-esből, az ez, abból van 3 darab. Gondosan az egyéni igényeknek megfelelően összeállított csomagokat osztanak a városgondnokságon. Hétfő reggeltől tudják átvenni a Leccsere program pályázói azokat a korszerű, energiatakarékos izzókat, melyekre tavaly ősszel lehetett pályázni egy országos program keretében. Róth Péter alpolgármester híradónknak elmondta, ezúttal közel 500 fehérvári család élt a lehetőséggel. Második alkalommal hirdetett az önkormányzat a városgondnokságon keresztül egy gazdasági társaság támogatásával Leccsere programot. Most már azt hiszem közelít a 4000 felé azoknak a fehérvári háztartásoknak a száma, akik ennek köszönhetően, ennek a programnak köszönhetően tudják gazdaságosabb izzókra cserélni a háztartási világítási eszközeiket. A pályázathoz becsatolt villanyszámla nagyban meghatározta, hogy mennyi égőt kaphat egy-egy pályázó, de a legtöbb csomagban akár több tucat égő is gazdára vár. Megkaptuk a névsort, a listát, hogy kik azok, akik Székesfehérvárt jelölték meg átvevő helyként. A múlt héten megérkeztek a ledégők, ezekből mindenkinek az átvételi elismervény alapján egy egyedi csomagot állítottunk össze a kollégákkal, és ezeket önkormányzati választó körzetenkénti bontásban tudják átvenni itt a városgondnokságon a Szent Vendel utca 17 per álszám alatt. Fehérváriak örülnek a lehetőségnek, hiszen a modern izzóknak köszönhetően spórolni tudnak a villanyszámlán. A legtöbben az összes izzójukat kicserélik. 19 normál foglalatot és 4 kicsit a kis lámpákba, hogy akkor az is legyen varrógépnél olvasólámpa. És így megkaptam, úgyhogy nagyon örülök neki ennek a lehetőségnek. A ledégők átvételére február 22-e csütörtökig lesz lehetőség, minden nap reggel 8 és este 6 óra között.